Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb a vidéken? Te. Mármint minek kérded egyáltalán, attól félsz, hogy ez az inkluzivitás kvóta miatt felbérelt Notre Dame-i toronyőr szebb, vagy mi? Őszintén, ha kapnék egy centet Bill Gates-től valahányszor egy nagy cég saját magával baszik ki átmeneti profit vagy fölösleges inkluzivitás és egyéb senki által nem kért erényvillogtatás miatt, akkor csórikám már egy híd alatt húzódna meg, miközben agresszív adóbehajtók keresnék folyamatosan. Mármint ennél a pontnál már a legújabb jegesmedvékről szóló dokumentumfilmekben fekete medvéket fognak mutatni. A mai videóban a legújabb hivatalos Disney által készített hófehérkéről lesz majd szó. Tudjátok, kinek bőre fehér, mint a hó, és a Disney szerint a hó barna árnyalatú. Tudjátok, nekünk gyerekkorunkban azt mondták, hogy ne együnk sárga havat, míg a mostani Disney producerek és fejesek barna havat zabáltak. Ne értsetek félre, normál esetben nem zavar engem legkevésbé sem, ha egy filmben, sorozatban vagy videójátékban bármilyen etnikumú karakter bukkan föl, de ha már ismerek egy karaktert, és úgy szeretem, ahogy van, akkor mint rajongó nem fog nekem tetszeni, hogy az a karakter tol bármilyen indokolatlan immerziótörő hadműveletet, ami nem élik rá mindegy milyen irányba. Példának okáért, ha mondjuk kijönne egy Left 4 Dead film, vagy Isten őriz a Left 4 Dead 3, amit tudom, hogy nem fog megtörténni, nem kell kioktatni róla, akkor ugyanannyira zavarna, ha Louis fehér lenne, mintha Francis fekete vagy bármi más. Meg szerény személyem szerint az ilyen átírások nemes egyszerűséggel tiszteletlenségek az adott mű írója felé. Illetve van néhány kisokos, aki próbálja ezt az egészet megmagyarázni, miszerint, hogy ezek a fajváltások azért történnek, mert nincs elég reprezentáció az adott közösségnek. Na most először is ez a magyarázat ludri, mert esetek 99%-ában van, de ha nincs is, és rohadtul szükség van reprezentációra, mert másképp meghal egy kisgyerek rákba, akkor miért nem csinálnak egy egyedi, új és saját történetet, saját karakterekkel az adott etnikumból? Ezzel neten azt akarják-e meg káprázatosan elfogadó, kedves, igazságért küzdő csodalovagok mondani, hogy annak érdekében, hogy legyen pozitív reprezentáció egy adott nem fehér etnikumhoz, ahhoz egy fehér karakternek a már történetbe vésett vonásait és cselekedeteit kell vinnie? És még azt mondják, hogy azok, akik a race swap ellen vannak, a rasszisták. Na de ne térjünk túl messzire a filmtől, igaz fogunk valószínűleg, csak szerettem volna leadni egy felbasztam magam gőzt, miután túl sokszor hallottam, hogy nincsen baj a fajváltással, csak minden mással, légy ne hívjatok rasszistának. Ha az egyik faj felé nem oké, akkor a másik faj felé sem. Szóval egy évtolódás és erőltetett csend meg katasztrófa elhárítás után, erre még visszatérünk, kijött Hónemfehérke előzetese és... Paszt. Na most a legelső dolog, ami feltűnik ebben az előzetesben, hogy túlfizetetten ronda. Tehát oké, az animátorok, modellezők, meg a többi ember, akik nem a fejesek meg Zegler, tehetségesek, de könyörgöm, a 3D és 2D varázsa teljesen más, és nem lehet egybevonni, vagy mesebeli dolgokat élethűvé tenni, mert legjobb esetben lidércesen fog kinézni az alkotás, legrosszabb esetben meg mi a faszomok ezek? Na igen, térjünk ki a 7 törpére. A nagy elfogadásban hogyan maradtak ki a törpenövésű emberek? Eleinte az volt a terve a Disneynek, hogy ténylegesen 7 törpenövésű embert bérel fel, ám Peter Dinklage egy kicsit morcos volt, mert nem kapott szerepet, ezért eljátszotta a nagy sértődöttséget, miszerint ez mennyire lenézi a törpenövésű emberek felé, annak ellenére, hogy az eredeti mesében mindenki szerette a törpéket, és eddig minden nagy szerepében törpét játszott. De tudjátok mit? Ebben az esetben egyetértek vele, mert nem kéne egy törpenövésű emberrel sem kibaszni ennyire, azzal, hogy egy ilyen szutyogba szerepeljen. De a paralízis démonok előtt, bazd meg, amikor először megláttam ezeket a természet alatti rémálmokat, azt hittem, hogy véletlenül egy Silent Hill 2 remake modellőzetesre kattintottam. De térjünk vissza a témához. A paralízis démonok előtt a filmet át akarták nevezni Hófehérke és a 7 varázslatos lényre, és ők lettek volna a varázslatos lények, de mi vagyunk az offenzív rasszisták annak ellenére, hogy ez majdnem úgy néz ki, mint a Rumli bátyja írta volna. Na de az előzetes leszámítva kicsit megemlíteném, hogy miért vagyok ennyire antagonisztikus Zegler felé. Na most annak ellenére, hogy mennyire rühellem a nagyvállalati korrupt cirkuszt, ha a Disney megkérne arról, hogy egy filmükben legyek főszereplő, még akkor is, ha a film egy szutyok, beleadnék mindent,
és egy kurva rossz mukkot nem szólalnék meg, amíg el nem készül, és ki nem fizetnek persze. Utána kapitalizálnék azon, hogy mindenki rühelli a filmet, és én is csapatot váltanék egyből. Vagy nem, attól függ, hogy melyik oldal finanszírozná az alkoholizmusomat. Na de amikor sose tapasztaltad meg, hogy milyen a csóróság, és már kisgyerekkorod óta pénzzel volt törölve a valagad, és a tehetségtelenséged folyamatosan jutalmazva van egy Golden Globe-bal együtt, akkor is felfoghatatlannak érződik Zegler egója és egyéb vonásai, amitől mágneses vonzást ad ki az arca az öklök felé. De tudjátok mit? Nemes egyszerűséggel rábízom Zeglerre, hogy feltolja a vérnyomásotokat, ahelyett, hogy csak körbeírnám. You said you were bringing a modern edge to it on stage. What do you mean by that? I just mean that it's no longer 1937, and we absolutely wrote a Snow White that she's is not going to be saved by the prince. She's not going to be saved by the prince, and she's not going to be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be. I mean, you know, the original cartoon came out in 1937, and very evidently so. There is a big focus on her love story. With a guy who literally stalks her. Yeah. Weird. Super weird. So we didn't do that this time. I think I watched it once and then I never picked it up again. Like, I'm being so serious. I watched it once and then I went on the ride in Disney World, which was called Snow White's Scary Adventures. Doesn't sound like something a little kid would like. Was terrified of it. Never revisited Snow White again. A leírások alapján tökre bulinak hangzik ez a film, nem? De ha már ennyi változtatás kell, akkor kérdem én, miért nem csináltok inkább egy új filmet? Ám az utóbbi időben szerintem megkapta élete első tisztességes picsázását a Miklós patkánytól, mert bazd meg egyről kettőre elkezdett úgy viselkedni, mint egy kis angyal. The cartoon's so beloved. It's like a monumental moment in film history. Yeah. It was like the first feature-length cartoon movie, to the point where it won honorary Oscars and all of these amazing things that happened for that film are the reason that you and I really get to sit here today, because it made Disney what it is. Mm-hmm. Illetve megint megemlíteném csupán lényegtelen repetitivitás kedvéért, hogy a nagy gonosz királynő elvileg ő neki a szépségét fogja irigyelni. Igen, a bizonyos vitatott kopasz bácsi pedig irigyen fogja nézni Józsi bácsi Suzuki Swiftjét a Bugattiából. De akiben még él egy kis remény, hogy egy hasonló mesét kapunk, csak egy sötétebb árnyalatú hófehérkével és 7 alacsony növésű nemet nem közlő mocsáli pruttyóval, törpéknek csúfolva a visszajelzések miatt, azoknak itt törném szét az álomképét egy kiszivárgott felvétel bemutatásával. Emlékeztek, hogy egyébként szépsége ellenére Hófehérke egy kedves és odaadó leányzó volt? Tudom, hogy nem. Mert nagyon valószínűséggel kisgyerekként láttad utoljára, vagy a kisgyerekeddel láttad utoljára 20 évvel ezelőtt, akit véletlenül csináltatok a pároddal, majd megbántátok. Abban pedig nem hiszek, hogy egy mai gyermek képes lenne egy 1,5 órás, 87 éves filmet végigülni. Nincsenek az érzékei túladagolva, és nem megy oldalt Subway Surfers Land meg valami autós játék. Na de aki emlékszik valamennyire is a filmre, mielőtt hazaérnek a törpék, Hófehérke rátalál a kunyhójukra, és az alacsony bútorok miatt azt gondolja, hogy árva gyermekek laknak ott, és csupán empátiából kitakarít állatbarátaival, akik segítenek neki, mert barátok. De tudjátok mit? Rátok bízom az összehasonlítást. Now you wash the dishes. Now you wash the dishes. You tidy up the room. You tidy up the room. You clean the fireplace. You clean those cobwebs. And I'll use the broom. And he'll use the broom. Tudjátok, a fiúkkal a bányában dolgoztok reggeltől estig, ezért senkinek nincsen sose ereje, idege vagy kedve kitakarítani, vagy normális kaját csinálni a nap végén, és persze senki nem marad hátra házi munkát csinálni, mert a fiúk összetartanak, és a munka sose ér véget. Erre beállít egy Weird, és cserébe annak, hogy ti egész nap dolgoztok és lakással ellátjátok, ő azzal hálálja meg, hogy takaríthattok is neki. Míg az eredetiben Hófehérke csupán megkéri a spanokat, hogy segítsenek először, miközben ő is kiveszi a részét. Tudjátok, ténylegesen valamit valamiért, de 2020-as években belegondolni abba, hogy egy nőszemély bármilyen házi munkát végezzen, az nagyobb tragédia, mint egy rokont elveszíteni. Remélem a filmben a törpék kitakarítanak minden nap 2 perc alatt, mert a ház kicsi és heten vannak, majd egész nap söröznek és nyugiznak, míg Zegler megy a bányákba, csak hogy bizonyítsa, hogy függetlenségét meg erejét. Őszintén jobb lenne, ha azért fizetnénk, hogy ne fejezzék be ezt a filmet, vagy csak ne fejezzék be maguktól, mert bukó lesz. Vagy lehet, hogy pont azért nem, mert mindenki megnéző meglássa, mennyire szar,
Természetesen nem támogatom a bűncselekményeket, és egyáltalán nem javaslom azt, hogy ha meg akarod nézni azért, hogy szenvedj, akkor kalózkod le. Természetesen ne csináld azt el, Kerge Birka. Most egyébként így a videó végére erről az egész erős, független nős hacacárjáról egy off-topic eszembe jutott egy kis sztori. Ez is Zackkel volt, meg a faterjával, aki nem tudja ki az a Zack, az nézze meg a Taylor Swift és Osztrákia videómat. Persze miután ezt a videót végignézte. Szóval egy fesztiválon ugyanúgy nyugiztunk, söröztünk, eladtunk dolgokat, az egyik előadó koncertjére be is mentünk, tehát fittyet hányva korunk fitness őrületére nemes egyszerűséggel jól éreztük magunkat. Na de a standtól nem messze volt a kis színpad, ahol kisebb előadók adtak elő, amíg ugye a nagy színpadra felraktak mindent, meg behangolták a hangszereket, stb. Volt olyan, hogy a koncertek után a kis színpad hangszóróin az éjjel közepén nyomatták a Tunak Tunak nevű zenei mesterművet, na de egy véletlenszerű pillanatnyi csendben, mivel nem tudsz pofázva sört inni, meghallottuk a kis színpadon az egyik előadónő erős és független dalszövegét, miszerint a nők ilyen meg olyan erősek, és nem kell nekik egy férfi, stb. Normál esetben az ember vállát vonja az ilyenre, mert valószínűleg ő lenne az, aki a leggyorsabban kérni egy férfi segítségét, ha bármi tönkre menne a lakásában, vagy az autójában. Mert akárhogy nézzük, meg akárhogy mehet az irracionális rinyálás mindenhol, a nap végén a férfiaknak szüksége van a nőkre, a nőknek meg a férfiakra. Na de, erős és független zenei filmben szereplő főszereplőnk a felemelő és bátor dalocskája után a következő zenéje, filter nélkül fordítva arról szólt, hogy a nők lehetnek akkora kurvák, amekkorák akarnak lenni, csajok, ne féljetek a segeteket rázni, bárhol, bármikor. Na most tudom, hogy önző és himsoviniszta leszek ezzel, de meg szeretném kérni a kedves erős és független, bátor, világot megváltó, a patriarhátus ellen küzdő nőket, hogy ne rázzák hátsó felüket mondjuk egy temetésen, vagy gyerekek közelébe. Na de köszönöm szépen a... Sziasztok, itt a videóvágást csináló Kecske, és szeretnék az ignoráns meg himsoviniszta megjegyzéseimért hatalmas nagy bocsánatot kérni, illetve Rachel Zeglertől is bocsánatot akarok kérni, mert egy erős, bátor és nagyon tehetséges színésznő, aki teljes mértékben megérdemli a Golden Globe díját annak ellenére, hogy Keanu Reeves-el és Tom Cruise-zal vetélkedett. Illetve ez a film valószínűleg sokkal csodálatosabb és morálisan helyesebb lesz, mint az eredeti. Köszönöm, és további kellemes napot! Ha még egyszer ilyet csinálsz, bazd meg, akkor szétlövöm a kurva fejedet! A figyelmet, ha tetszett a videó, akkor fejeld meg a lájkot, és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. Discord szerverhez link a leírásban, további kellemes estét!